Az Erdélyi Református Egyházkerület 2001-ben határozta el, hogy szeretetszolgálatát intézményes formával erősíti meg, és kiépít egy alapítványi rendszert. 2002-ben hozta létre a Diakónia Alapítványt és annak sepsiszentgyörgyi fiókszervezetét két jól meghatározott céllal. Elindította az idős beteg emberek támogatását felvállaló otthoni betegápoló szolgálatot, valamint a fogyatékkal élők integrálását elősegítő programot. Mindkét szolgálat újdonság volt Kovászna megyében, és hatalmas hiányokat pótolt. Az első esztendőkben sikerült kiterjeszteni és megerősíteni az otthoni betegápoló szolgálatot a megyei és helyi tanácsok támogatásával. Ez a partnerség tartja ma is működésben a szolgálatot, melynek munkatársai ma már több mint 40 faluban és 3 városban látogatják, ápolják a rászorulókat. A fogyatékkal élők számára egy alaposabb felmérés után indítottuk el a nappali foglalkoztatót. Kezdetben az egyik parókia gyülekezeti termében, majd egy másik egyházi épületbe költöztünk. A legnehezebb helyzetben levő kategóriát szerettük volna támogatni, mikor a felnőtt, fogyatékkal élő testvéreinket hívtuk ebbe a nappali foglalkoztatóba. Az első 7 jelentkező közül 4-en még ma is nálunk vannak. Az volt a tervünk, hogy ezeket a fiatalokat fejlesszük, képezzük, és ha lehet munkához, megélhetéshez juttassuk, célt adjunk az életüknek, és közösségbe vonjuk őket. Már az első pillanattól tudtuk, hogy sokkal többet bízott ránk Isten, mint 7 fiatalt. A munkát bővítenünk kell, hiszen csak Sepsiszentgyörgyön 600-nál több felnőtt fogyatékkal élő testvérünk van, akik ha támogatást és lehetőséget, megfelelő körülményeket kapnak a társadalom részéről, akkor akár munkahelyeken is hasznossá tehetik magukat. Ők jelen pillanatban otthon ülnek, és a társadalom úgymond eltartottjai. Egy olyan helyzet, ami sem nekük, sem a társadalomnak nem jó. Ezért kezdtünk el 2006-ban egy nappali foglalkoztató és munkaműhely építését. Az Old partján az egyházkerület a Sepsiszentgyörgy városi tanácsától kimondottan azzal a céllal kapott egy telket, hogy szociális intézményeket hozzon létre és építsen. A partner szervezetünk a németországi Lebenshilfe útmutatásai és tanácsai alapján Zakariás Attila és Kovács Kázmér tervezték meg az Iris házat. Nemzetközi összefogás eredményeként készülhetett el a közel 1000 négyzetméter alapterületű épület. Az első és mindvégig kitartó partnerünk és támogatónk a németországi Altreformierte Kirche, melynek lelkes önkéntesei minden téren sokat segítettek. A hollandiai Wilde Ganzen, az NCDO és a Szárfát Alapítvány, de azt is el kell mondanom, hogy több mint 30 egyházközség adományai is beépültek ide a falakba. Nagyon komoly támogatás érkezett a német diakónia részéről Stuttgartból, és sok svájci gyülekezet is hozzájárult a költségekhez. Alapítványunk több próbálkozás után végre sikeresen pályázott a román kormány által meghirdetett programra, és jelentős összeget kaptunk az építkezésre. Az utolsó komolyabb hozzájárulást az IVA, az International Women Association-nak köszönhetjük. Így sikerült az épületet 2009. április 30-án rendeltetésének átadni. Nem szabad elfeledkezünk azokról a magánszemélyekről sem, akik önzetlenül segítettek álmaink megvalósításában. Herde Waard, holland testvérünk például megvásárolta a templomának lecserélt padjait, és azok anyagából készítette el saját kezüleg az épület nyílás zárait, több mint 70 darab ablakot, ajtót. Vagy Gerrit Sislinget, aki az egész holland pályázást lebonyolította és sikerre vitte. De nagyon sokat köszönhetünk Makkai András kolozsvári művésznek, aki megtervezte a padló mozaikot, és a fiatalok rajzai alapján elkészítette Sepsiszentgyörgy legnagyobb vitró kupoláját. Ugyanakkor meg kell említenünk Gyulai Liviuszt, az egyik legnagyobb kortárs grafikus művészünket, aki csodálatos kiállítással gazdagította az Iris házat, és nekünk adományozta a kiállított munkákat.
Végül, de nem utolsó sorban meg kell említenünk azokat a sepsiszentgyörgyi intézményeket, vállalatokat, akik mellettünk álltak ez idő alatt, támogattak pénzzel, anyagokkal, jó szóval, például a polgármesteri hivatal, vagy a megyei tanács, vagy azok a cégek, akik mindvégig mellettünk álltak. A fiatalok gyorsan otthonra találtak a pompás új épületben. Újabb csoportot indítottunk a meglévő mellett, megszerveztük a konyhaszolgálatot és a főzést, elindultak és kiszélesedtek a foglalkozások, terápiák, tevékenységek. Képességeik fejlesztését, a harmonikus személyiség kialakulását, játék- és munkaterápia, zeneterápia, snúzelterápia, bábozás, gyógytorna és gyógyúszás segíti. A vízüset átadozunk. Az önkifejezést, a kreativitást művészetekhez kapcsolódó foglalkozásokon fejlesztjük. A kézműves foglalkozásokon szitázást, gipszöntést, üvegfestést, báb- és ajándéktárgy készítést sajátítanak el a fiatalok. Hardenbergi holland testvéreink segítségével gyertyaöntő műhelyt rendeztünk be. Az Iriszházban elsődleges szempont az önállóságra való nevelés. Munkavégző képességük kialakítása és fejlesztése érdekében háztartási és házkörüli munkák elvégzésére, varrásra, bevásárlásra, egyes ipari tevékenységek végzésére, például csomagolásra, válogatásra vagy olyan irodai szolgáltatások elvégzésére, mint a kézbesítés, tanítjuk őket. Védett egységünkben önálló munkavégzés zajlik. Varróműhely működik, és zöldövezet karbantartással is foglalkozunk. Szóval nagyon mozgalmas lett az élet. Legutóbb a Fogyatékosok Világnapja alkalmával éreztük, hogy Erdély művészei is mellénk állnak, támogatnak bennünket. Egy szóval éreztük és megtapasztaltuk a mindenható gondoskodó szeretetét, aki arra buzdít, hogy ezen az úton haladjunk tovább. Még sok tennivalónk van, a társadalomnak rengeteg az adóssága ezen a téren. További intézmények, védett lakások, műhelyek, szabadidős központ, speciális öregotthon, terápiás központ kialakítása vár még ránk, és hisszük, hogy Isten ezután is fel fogja tárni előttünk az utakat és lehetőségeket, hogy mindezeket megvalósíthassuk. Jaj, mennyi okozat és mennyi ok, szemünk előtt most nyílik rájuk igazán, s kérjük miért, mi célból, mi okán. Minden mögém a kérdőjel kerül, csak állunk báván érthetetlenül. Mi ma igen, holnapra nem lesz az, mi ma gyümölcs, az holnapra melasz. Így felkavart, még nem volt a világ, visszakozik, ha bátran nekivág. A fenkölt eszményekre fintorít, nem irodalmat kér, hanem sztorit. A méltóságok